Sziasztok! Sztyopa vagyok, a Deszkások bolondja. Ebben a dobozban 16 deszkásnak a neve van elrejtve, akiket összesorsolunk és Mirror és a Land Game of Skate játékával. Kemény mester lesz, úgyhogy gyerekek, gatyákat fölkötni, szurkolunk nektek. A húzásban segít neked Berci barátom. Ki lesz az első? Az első Karkosjánk Zsolt. Elkérem. Rázd meg nekem légy a doboz Sztyopánosan. Már is kihúzom a Zsolti barátunknak az ellenfelét, aki nem más, mint a Vilics Viktor. Ez nagyon lesz egyszerű. Rázd egyet Sztyopános. Mehetünk tovább. A következő páros pedig Macsú Ferenc. És akivel megmérkőzik, az nem más, mint a Bachmann Márk, a Kistés. Ez is jó. Kistés meg Kisvény. Na lázzunk egyet. Kövi. Páros. Nagy Bertold. A Berti. Berti. Egy kis rázás nekem. Köszönöm. Az Ostjával, Petrányi Lajos. És ez gyenge. Jó, most megint egy kis hatászok, rázzuk meg olyan, és hadd kavarogjanak azok a deszkások. És akkor a Következő Sárkány Kityó. a Kristóf. Aki megmérkőzik. Szikora Bálintal. Hops. Ja. A második sor első párosa pedig Virágos és Simon. Simon. Kivel csatázik? Kovács Olivérrel, Orcsával fognak játszani. Bajra. Önverünk pedig Sándor Balázs. Sándor Balázs. És az ellenfél Sima Dani. Szuper. Na, már nincs sok hátra, a két utolsó. Ez jobban húzzál a végén még. Húzok, mint a Varga Zsolt. Varga, a Captain. És kivel fog mérkőzni? Már is kiderül. Katona Petivel. Hops. Ez egy barátias párharc lesz. Jó, hát azért az utolsót is nézzük meg, mert a Most kezeinket, követés ki lesz a meccs végén. Húzd az egyik esztyapán, és akkor Azt mondja, hogy hát nincs mese. Órai Fofó. veszem is a másikat. Péter. Ha megtalálom, Balra Martin. Ez a meccs lesz, de Párharc a kieséses listán. ez megüresedett. Szurkolunk a srácoknak. Nem sokára kezdődik a játék. Mehet. Kemény lesz. Fuck you, die slow, motherfucker!